Jó napot kívánok! Jó estét kívánok! Megállapítom, hogy határozott képesek vagyok. Javaslatot teszek a nyilvános ügyes titulásnak irányú 11-18-ig tervező új napirendjeinek. Kérdezem, hogy van-e valakinek a felállítő. Ha nincs, aki egyetért, azt tegyük a kezét. És akkor nyilvános üléssel haladunk azon sorrendben, ahogy írásos anyagban. Tudom, hogy sokat vagyok, de abszolút nem értek semmit. Ez az én bajom, tudom, de nagyon hallgatom neki. De mi szóra menni? Hát lehet, hogy fog beszélni, de tudom, hogy valaki nem rossz, és abszolút nem volt semmi. Akkor jó, hogy ezzel beszélek. Jó, tényleg nem volt semmit. Összetudnak egymással részben, az utolsó talán nem annyira. A 6-os, 7-es, 8-as, 9-es, ahol ilyen, hát ilyen támogatási kérelmet vannak, és a 11-12-es is összetartozónak a véleményi átnézés után. Ettől függetlenül haladunk a történet, és napirendben, ami egy tájékoztató, amit a polgármester úr minden bizottságnak el fog mondani. Igen, és én megkérem erre a Nikót, aki a legautentikusabb ezzel kapcsolatosan. Kérlek. Igen, a költségvetési főösszemmódosítás azért volt szükség, mert normatív támogatással van szó, mert az idei négy környezetünkben kijött minden. A közművelési kiegészítő bértámogatás összege még nem volt ismert, amikor tagjára lehetőség a költségvetés, de eredeti elirányzatban, mint azt a mellékelt táblázat is mutatja, szerepelni kell. És hogy mivel bármit erre van szó, akkor összeget megemeli, ezzel szemben kiadási oldalon pedig általános tartalékba kerül, mivel a műfáz dolgozóinak a vére már egy összeget megfelelhetünk. Az összes többi szám, illetve kimutatott összeg változatlan. Köszönöm szépen. Van-e ehhez hozzászólás? Tessék. Köszönöm szépen, minden költséget is lezárnám. Következőre. Akkor fejtét adott? Most csak az első, hogy módosul 7.300.000 forinttal a költségvetés főösszege, mert utólagosan kaptuk meg az értesítést a művelődési ház dolgozóinak a vér kompenzációjáról, vagy normatív támogatásra. Ha nincs hozzászólás, köszönjük szépen ezt a tájékoztatás határozatra, a nem szükséges. Következő alulban a költségvetés. Valamennyi bizottság tárgyalata előttünk, én a település fejlesztésén vettem részt, ahol kétféldig tettem szó, hogy neked kívánok a választ. Az egyik az, hogy a civil szervezetek támogatásából tavalyi évből maradt-e. Mert tájékoztatást megkaptam, szerint nem maradt, hanem a tavaly előtti maradvány tették rá, hogy tettük rá a tavalyira, így 500.000 forintot, és most is se tervezték. Nélkül mindig ezt megköszöntem tegnap is, és a tartalékon, amivel az előbb volt szó, látni, hogy maradvány címen, ami nálam még mindig pénzmaradvány, egy nagyon nagy összeg szerepel a 2 milliárd, ez azért ilyen fontos szám, mert még hátra van az elszámolás, amikor majd ez változni fog, és akkor lesznek ilyen forintfilliárdok, hogy mondjam, a pénzmaradványunk megállapítva, amit majd az árszámozáskor tudunk elfogadni, és ezzel majd módosítjuk nyilván a következő negyedében a költségvetésünket. Más kérdésem nekem nem volt, én nagyon részletesen leírtak, én szerintem minden. Egy kérdése volt még az elnök úrnak, de a Közfejlesztési Bizottság elnök úrának, mi szerint, hogy miért nem szerepel a Rákóczi úti óda épület tornaszobája. Erre polgármester úr megadta a választ, mi szerint Konstantinus is úgy szerepelt, hogy amennyiben lesz pályázati lehetőség, akkor... Akkor döntünk róla, és a tartalék tervére megint. Köszönöm. Kérdezem, hogy... Köszönöm szépen, hogy most már beérjünk a dolgok.
tudom, hogy a 10%-os béremelést szavaztunk meg, az önkormányzatoknak volt egy másik részére. Én és most összekapcsoltam a játszótéren nálunk egy dolgozóval, mert nem mondom, mert úgy volt egy dolgozóval, aki ugye nem pedagógus, nem részesülkedek ebben a 32%-os áremelés, amit a pedagógus... Béremelés. Nyilván ezek én nagyon örültem, mert pedagógusok tényleg megérdemlik el, és volt tornásznak, majdnak a gyerekeinkkel minden. De az, hogy ekkora szakadék lenyelik az emberek között, és jó volt a felelőtés ennek a hölgynek, aki azt mondta, hogy menni nem tudnátok hozzá, ezt a 10%-ot felemeljék egy 15%-ra. Tehát 5%-os áremelés lenne az, hogy a udvari dolgozók, önkormányzat dolgozók, azt mondja, hogy nektek sincs áremelés, amit tudom, illetve a bérbéremelés, szóval a 10%-ot, amit előterjesztettünk. Én azt mondom, hogy 5% nem vágna főtől a költ önkormányzat, én úgy gondoltam, hogy a legyen kiszámoltam, de egyébként rosszul számoltam, ezt havi 2% pusztulás jelent az önkormányzatnak. Ha rosszul számoltam, akkor bocsánat érte. Nagyságrendileg így van. Én azt mondom, nem egy akkora összeg, de ne legyen akkora mély vonal, tehát ne legyen akkora mély szakadék a tanárok és ezek között, mert ugye ezek is érezik azt, hogy ezek is a gyerekeinkkel dolgoznak. Már óvodáról beszélek, a hivatalban egész más munkát végeztek. Én azt mondom, hogy ez a lelkének kicsit ötrengenünk, vagy én szerintem gondolkodjon el mindenki, hogy ez 5% nem egy akkora összeg, hogy ne tudnák ezek az emberek megérdemelni, de gondolom, hogy óvodában azért, hogy 32% is a pedagógus, hogy hajtán, akárki, minden terület a gyerekekkel. Azok, akik a pedagógusi szinten vannak és megkapták ezeket a bérmeléseket. Én azt mondom, hogy kérdezik, hogy támogatásához összeállítok, én szerintem kettő sokkalatok főnek, mert neki ilyen plusz munkára teszíteni ilyenekre. Köszönöm szépen. Én köszönöm. Akár ehhez, akár máshoz. Akkor ez pontosítás, mert én úgy értelmeztem, hogy ez a 10% annyira előjárás. Ez mindenkire vonatkozik, hát valamennyi. Valamennyi pedagógus segítő személyzet. Ez külön a dolgokat mondták, hogy aki pedagógus, az külön 10%-ot nem kapják, hogy jót tanulni kapják. Nem kapják. A pedagógusok 32%-ot kaptak, ott nem emeltük meg nekik 10%-kal az önkormányzati részt, hanem végül is egy számítás alapján nagyjából átlagosan azt hiszem 15 000 forint. 11.500 forint lett átlagosan adva, kinek hogyan emelkedett a 32% folytán a fizetése. Van, aki nem kapott semmit, van, aki kapott 15.000. Ennek az átlaga lett 11.500. Az ő esetükben az önkormányzati 10% döntő hányada beleolvadt az állam által kötelezően előírt 32%-ban. Nagyjából egyébként velük voltak affélok, már olyan értelemben, hogy helyre kellett tenni az ügyet, és két tárgyalás után végül is az óvodavezető tájékoztatott arról, hogy megnyúvás van az óvodában, tehát nincsen már lázadás, viszont az kétségtelen tény, hogy a nem pedagógus óvodai dolgozók, azok csak az önkormányzat által adott 10%-os fizetésemelést kapták meg. Tehát én úgy gondolom egyébként, hogyha a tavalyi 15%-osra gondolunk, ugye januárban annyival lett megemelve mindenkinek a bére, és az idei 10%-ra, ez összességében szerintem a dolgozók bérének a vásárló erejét megőrizte, de én a magam részéről nem látom annak akadályát, hogy az óvodai pedagógusokon kívül, akik ugye eleve 32%-os bérrendezésben részesültek, azon kívül mondjuk a polgármesteri hivatal, az önkormányzat, a konyha és az óvodai nem pedagógus személyzet munkabérét esetlegesen még egy önkormány, tessék, meg a művelődési ház, még egy 5%-os fizetésemeléssel mondjuk megtunigoljuk, vagy megemeljük, csak nem jutott eszembe másik szó. Tehát a lényeg az, hogy egy 5%-os további fizetésemeléstől nem zárkóznék el. Ahogy én emlékszem, de holnapra az Anikó majd pontosan meg fogja mondani,
ez nagyságrendileg évi kb. 20 millió, 25 millió forint kiadást jelent mindennel együtt az önkormányzat terhére. Tehát azt gondolom, hogy max 25, de majd holnapra kiszámolja az Anikó. Úgyhogy én magam sem zárkózok el ettől. Biztos, hogy hálásak lesznek a dolgozók, hogyha a képviselőtestület így gondol rájuk, és a munkájukat így értékeli. Így még inkább megőrizzük a fizetésük vásárló erejét. Hát akkor gyakorlatilag én számoltam, durván úgy adtam össze, hogy kb. 2 millió forint egy rendőr. Hát nyilván a 10%-hoz viszonyított, tehát nagyjából igen, hát ugyan, én is ugyanerre gondoltam. Hogy a havi 2 millió forint. Mert a 10% az került vagy 40-50 millióba. Igen, hát és így. Köszönöm szépen, akkor ezt zárjuk le azzal, hogy ehhez szóljunk hozzá, és utána megyünk tovább a költségvetésbe, amíg mivel megyünk hozzászólás. Van ehhez valakinek ellenző? Támogató. Magam részéről is egyetértek velem. Akkor erről nem hozzá egy javaslatot a testületre? Nem, vagyok, hogy szabadlást rendelek el, igen. Hogy támogatjuk a józan képviselőnek azt a javaslatát, hogy majd megfogalmazzák, hogy majd megkutassék. Fogalmazzák majd meg, hogy igen, hogy a technikai személyzetnek akkor egész mások a beosztások. Nem részesültek a 35%-ban. Nem részesültek a kormány által. A nem pedagógus óvodai dolgozók, illetőleg az önkormányzat, konyha, műfáz, polgármesteri hivatal dolgozók. Ezt majd megfogalmazzuk. Hogy az eddig a költségvetésben benne szereplő 10%-os emelés fölött még 5%-os emelésben részesüljük. A tavalyi fizetésük alapulvételében. Való, hogy mindig arra megy. Aki egyetért ezzel, köszönöm egy hangú, és akkor kérjük a testületéről legyen egy pontos szám, jó? Egyébként is az már ebben a költségvetésben nem megy bele, most, amit tárgyalunk, én ezt az óra felfogadni ki ton nélkül, és akkor a első negyedéves megvalósításnál az előbbi 7 milliót is, amit később kaptunk információt róla, meg azt is, amit majd ki fog számolni. Köszönöm szépen. Köszönöm, ez benne a költségben? Bocsánat. Nem, hát a költségben is. Az már ebben a papírban van. Igen, benne van. A tájékoztató, azért is küldtük a tájékoztatót, benne van, hogy a textben dolgozott már ez a összeg szerepel. Oké, köszönöm szépen. Akkor csak ez az egy kétel, minden holnap átmegy a testületünk. Tessék tovább a költségvetéshez. Miklós. Köszönöm. Én is azzal kezdem, hogy az előző bizottság ülési néma háznak a költségvetésére. Kérdeztem meg rá, megnyitató választ kaptam, röviden ennyi, hogy mindokolta a betervezett számokat. Van egy jelentős emelkedés. Igen, ott egy 40%-os emelkedés, az is szemet szólt, de az is van írva már. Igen, de megnyitató választ kaptam. Lehet, hogy én vagyok a figyelmetlen, és most itt már nem a következő napirenddel függ össze, hogy a költségvetés indoklásában a habírvánál szerepel egy olyan sor, hogy a tőke és a kamatfizetési kötelezettség 24-ben lejár, és itt ebben az előterjesztésben azt olvastam, hogy várhatóan 38,5 millió tőke és 1,9 millió kamatfizetési kötelezettség terhel. Még a következő napi rendnél pedig gyakorlatilag 4 darab. Mert ez egy mondjuk negyedéves fizetnivaló, még a következő napi rendnél meg 4 negyedév szerepel, hogy... Nem 4 negyedév szerepel, hanem az Aviva Kft. Meg függetlenül attól, hogy a kötvénykibocsátás kapcsán lejár a fizetési kötelezettsége a KNH bank felé, még áll fenn fizetési kötelezettséget az önkormányzat felé. 2025. december 31-ig az önkormányzat felé fennálló teljes hitelét vissza kell, hogy fizesse. Addig kaptunk átütemezést a kormány engedélyével 2019-ben, és azt tudjuk a belső ellenőrünk gyakorlatából, hogy ezt nem szokták engedélyezni meghosszabbítani. Tehát nekünk gondolni kell arra is, hogy
az egyéb beruházásai mellett ezen fizetési kötelezettségének is eleget tudja tenni az Aveva Kft. Ezért van ez így az ázsiós tőkeemelés összegszerűsége meghatározva. Jó, köszönöm, mert nem állt össze ez a két szem. Nem is állhatod, de a következő napirendnél ezt mondtuk volna. Jó, köszönöm. És így akkor már megvan a következő napirendnek az indokolása. Hát ahogy Balázs mondta, ezek a napirendek összefüggnek, de akkor ezek szerint még ebben a formában is. Akkor, amit még szerettem volna a következő oldalon, a 750 adagos főzőkonyhánál a pályázati támogatás összeget ismert. Hogy állunk azzal a pályázati támogatással? Tehát még egyelőre nincsen pozitív döntésünk, se negatív. Úgyhogy nem tudjuk, hogy mi lesz ennek a sorsa. Az országgyűlési képviselő tájékoztatása szerint ezt nagy eséllyel vissza kell fizetni, és ő megpróbál másik címen, más célra, erre hivatkozással nekünk majd támogatást összeszedni. Köszönöm, de akkor ebben a pillanatban még szerepel a mint támogatás a költségvetés. Ha még nem fizettük vissza, még egyelőre nem tartunk. Bocsát, most 100 millió van? Ez a 100 millió. Majdnem foglalkoztatok. Jó. És még egy kérdés, hát nem tudom, hogy erre tudtok-e most azonnal választ adni. A következő évi kiadások már ez bakőbb, van egy ilyen sor, szennyvíztároló agglomeráció és üzempolitikai terv, 5 millió hét plusz áfa. Ez nem tudom, hogy pont miért ennyi. Ugye van egy agglomerációs átsorolási terv, amit megrendeltünk a DAKÖV Kft. Keresztül, és ehhez pénzt is rendeltünk. Most ez vagy az, és ennek ugye két részletben történik meg a kifizetése, vagy nem tudom, hogy miért. Ez meg a 23-as költségvetésben szerepelt, és ugye tényleg nem teljesül. Akkor jól gondoltam. Tehát annak a második részlete, ami még nem teljesül. Amiről tavaly beszéltünk. Igen, ez az átsorolási terv, hogy... Nekem azt hiszem, hogy ez valami... új dolog, a 24-es. Köszönöm én, nekem ennyi. Tovább. Ha nincs, akkor ugye meghoztuk az előzőkben a határozatot, és akkor a költségvetési rendelet tervezetről javaslom, mivel érdemben változtatáshoz nem szólt senki hozzá, hogy akkor így, hogy elénk került, és a megadott válaszok alapján egyetért, hogy ezt a testvéret... Amit a felén javasoltak, nem? Ez benne, hogy az agamódosításból ez benne? Az a 7 millió lenne, azt hiszem. De igen, de most a plusz 5%. Balázs, úgy kellene, hogy a kettes határozatot először elfogadni. Nyilvánvaló. Igen, és utána magát a rendeletet, azzal, hogy az előbbi határozatok figyelembevételével kerüljön majd kidolgozásra, ha a testület is egyébként az 5%-kal. Magyarul a részét képezni a költségvetésnek az 5% is. Igen, most. Szerintem ez itt nem volt. Valamikor nem így csináltuk, de igen, jobban tudod, mint évben. Akkor módosítás, akkor nem. Majd a módosítani van. Akkor ezt elfogadjuk, és módosítás. Igen, igen, mert ez régen ez így volt. Csak én tudom, hogy ez egy technikai kérdés. Az egy határozat, és a határozat előveszünk majd, és akkor módosítani van. Tehát a kettes számú határozat következik. Mindenki hajtsa oda a hetes oldalon van. Aki a benne foglaltakkal egyébként, azt tegye fel a kezét. Köszönöm, egyhangúnak láttam, és akkor a rendelet tervezetek mennék előre, még nem csak holnap emelkedik a rendeleti adalmi egyetért, a költségvetési rendelet tervezettel, hogy teljesen tudásodik elé. Köszönöm szépen, egyhangú volt. Áttérünk akkor arra a csomagra, mivel Miklós majd belevágott, tehát ázsiós tőkeemelésre, amelyben kaptunk most egy anyagot a ügyvezető igazgatótól. Kérdezném tőled, hogy ez mire volt jó? Ilyet még nagyon nem csináltunk, ha jól emlékszem. Hát múlt héten, amikor egyeztettünk az ázsiós tőkeemelés tárgyában. Én azt olvastam. Első ellenőri javaslat volt, hogy egy körvizsgálói jelentés, amiben támaszunk rá ezt. Egy független körvizsgáló. Igazából. Erősítse meg ezt.
Jó, nekem tetszik, megmondom őszintén, már csak azért is, mert jól találja azt, amit csinálunk, hogy úgy mondjam, ami megerősíti a munkátokat is, meg minket is abban, hogy ha megszavazzuk, akkor végül is tesszük. És akkor a háziós tőkeemelés részletei pedig a belső oldalon vannak, hogy miről szól a határozat. Ez is már gyakorlat, ami ki lett dolgozva, de most akkor erre mondtak megint, ugye, ámen. A független vizsgálat, miszerint három pontban megemeli az ABÉ-val KFT-t a tőzsdőkét 2 millióval, a kamatfizetés az ugye, ami még van 1 millió 600, és tőketartalékban helyező 146 millió 512 ezer forint. Miklósnak mondanám, hogy úgy tudom, hogy nem fut végig 24-en ez a iskolai dolog már, hanem csak valamikor március, nem tudom mikor, de akkor ér véget. Egy része. Úgy értem, hogy nem egész év van hátra. Igen, nem tudom mondani. Május 30. Május 30. Igen, ezt a költségvetésben ezt a számot láttam, és jó. Semmi van. Itt ez egy jó hír már, hogy május 35. után már nem kell fizetni. És a kabat terve is már nem akar. Igen. Úgyhogy itt megvan, hogy a tőke tartalékban helyes célja biztosított összeg a 4 ütem. Ez már tavaly is így volt, úgyhogy én javaslom elfogadásra ezt a határozati javaslatot. Van-e ellenvélemény? Aki egyetért, köszönöm, hogy hangonat látta. A következő a alapító pillanatra történő átvezetése, ugye ezeknek a dolgoknak ez is egy bejáratú dolog már. Ugye egy határozati javaslat van 2, és ennek pedig a módosítás szövege vastagbőrületünkkel itt kívánunk el szedre. Van-e ehhez kérdés, vagy szavazhatunk? Aki egyetért a felső határozati javaslatban foglaltakkal, azt tegye fel a kezét. Köszönöm. És aki a módosításokat átalakító kirak módosításaival, az is tegye fel a kezét. Köszönöm. Köszönöm. Elnök úr, esetleg a számroidot nem vehetünk előre? Mi van egy javaslat? Szia, jó. Mindhárom bizottság tárgyalt a előttünk lévő Széchenyi Sándor iskola templom bővítésével kapcsolatos kérés, ami tulajdonképpen egy statikai, szükséges statikai bővítésére irányul. Két részletben, egyrészt egy két szoba összevonása, illetve a tetőtér lapos tető esetleges beépítése vonatkozásával. Nem tudom, a kulturális elfogadta, támogatta. Igen, a település fejlesztés, ami ott voltam, szintén csak támogatta. Van ehhez kérdés? Tiszta Világos, köszönöm szépen. Akkor én azt javaslom... Ja, ja, nem szavazom, vagy? Nos. De jó. Azt javaslom, akkor, hogy a határ, kiküldött határa javaslatot fogadjuk el, melyel mi is támogassuk azt, hogy ezt a statikai vizsgálatokat elvégeztesse az ABÉ-val Kft. Köszönöm, hogy hangulnak láttam. Polgármester úr, itt egy javaslata. Pillanat. Tudom, hogy ilyen magam. 16-os. Második óta. Igen. Javaslata az volt, hogy a 16-os napi rendet vegyük ezek után a napi rendet után. Én magam részéről támogatom. Aki egyetért. Köszönöm, egy hangú. És akkor a alacsonyi szennyvíztelepen kiépítendő a napelemes rendszerhez szükséges teljesítő műtésre fedezett tárgyú biztosítása tárgyú napirendet tárgyalnánk. Polgármester úr? Ezzel kapcsolatosan ugye György Balázs elnök úr a Dakot Kft. Energetikusra, és ő neki volt egy felvetése, mégpedig a tekintetben, hogy olyan teljesítményű naperőművet kellene elhelyezni a szennyvíztelepen, amely nem igényel akkora teljes, vagy nem ad le akkora teljesítményt, hogy kelljen hozzá ezt a hálózat fejlesztési hozzájárulást kifizetni. Ma tartottunk egy megbeszélést Jasper Andor, dr. György Balázs, illetőleg az itt jelenlévő két úr részvételével, ők a Szandroid Kft. Képviselői, köszöntöm őket, és abban állapodtunk meg, hogy minden figyelembe véve valóban érdemes lenne lejjebb csökkenteni az oda tervezett naperőmű
teljesítményét. Ugyanaz a napelempark készülne oda, de egy minek is nem, inverter kisebb teljesítményre vonatkozna, illetőleg miután nem kell akkora mértékben teljesítmény növekedéssel számolni, így a fejlesztési hozzájárulás összege is megfeleződne, vagy hogy tudom mondani. Tegyen meg, hogy elmondja világosan. Gyorsan összefoglalom. Köszönjük szépen a meghívást, és köszönjük, hogy előre vettek bennünket. Valóban egyébként György Balázs javaslata alapján úgy jártunk el, mert alapvetően jó ötlet volt az, hogy ha nem is a napelemes oldalt, de egyébként az AC oldalt, az inverteres oldalt. Igen, bocsánat. Tehát, hogy az inverteres oldalt egy picit kisebbre vegyük, és ezt erre már kidolgoztuk az ígéretünknek megfelelően amúgy az árajánlatot, át is küldtük, illetve megkérdeztük gyorsan a Bagi Gergelyt, akivel mi napi kapcsolatban vagyunk, ugye a hálózatos, elműhálózati Kft. Részéről, ugye a hálózat csatlakozási osztályról, és hát sikerült egy kicsit lobbiznunk, és azt mondták, hogy az úgynevezett kétharmados túlterhelési szabályt figyelembe véve ők azt mondták, hogy okkor eltekintenek ettől, és lehet, hogy nem is kell egyáltalán semmilyen csatlakozási díjat, így most fülök. Akkor ezt köszönjük. De nyugodtan üljön le. Vagy bocsánat, nem csatlakozási díjat, hanem bővítés, tehát teljesítménybővítést. Mert így épp, hogy beleférünk ezzel a 240-es inverterrel, és tehát így van egy ilyen kiterhelési, keresem a szakszót, amit egyébként el is mondtak nekem a kollégám, de most nem jut eszembe, a lényeg az, hogy mivel nem veszik feltétlenül igénybe azt a teljesítményt, vagy nem szokták ugye a maximális névleges teljesítményt figyelembe venni, ezért a házati engedélyes élhet azzal, hogy nem feltétlenül a maximálisra bővíti, illetve gyakorlatilag a 3/2-re szokták egyébként ezt engedélyeztetni, és itt azt mondták, hogy hát igazából belefér, mivel kifelé úgysem meg több, amúgy nyilván, tehát mindegy. De ezt szokták alkalmazni, de mivel most beleférünk ebbe a kapacitásba, így engedélyezték, illetve hát még nem engedélyezték, szóban kaptunk egy ígéretet, le fogjuk adni, és a szóban ígéretet bevasaljuk a Bagi Gergőn, és akkor így 0 forintért fogjuk tudni. Akkor le is vehetjük a napirendről ezt a... Gyakorlatilag én úgy látom, hogy igen. Témát. Amit eddig a Gergőt mi kaptunk információt, az mindig megállta a helyét. Bízunk benne, hogy most... Jó, rendben van, majd küldünk neki egy üvegbort. Esetleg Balázs, annyit, hogy akkor nem javasoljuk ezt a napirendet a testületnek tárgyalni, ellenben, ha mégis kellene fizetni bármit, akkor felhatalmazzák a polgármestert, hogy a megfelelően eljárjon. És további jó hír, hogy akkor megcsináltuk, tehát módosítottuk az ajánlatot, és úszve 1 millió forinttal lett jobb így most az ajánlat, tehát ezt is jöjjön. György Balázs, köszönjük szépen. Ez 2,1 millió most. Nem is összesen. Ja igen, a bővítés miatt is. A végeredmény jó. És ez, hogyha később úgy dönt a... Persze, természetesen. És hogyha később úgy dönt egyébként a testület, hogy betáplálóssá szeretné tenni ezt a naperőművet, ez bőven fogja fedezni az átalakít, vagy a tervezési költségeket is. Vagy ez az 1 millió. Így van. Igen, mert ugye megállapították azt, hogy ez a hálózat alkalmas arra, hogy visszatermeljünk, úgyhogy megkértük az urakat, hogy kezdjenek el elindulni az itteni naperőmű, majd a vízmű melletti naperőmű, és végezetül a szennyvízfelep melletti naperőmű esetében abban az irányba, hogy mi is visszatermelhessünk. Ha 5 forint vagy 50 forint, minden összeg jól fog jönni, ha fölösleges áramunkért bármit is fizet az elektromos, vagy nem elektromos művek, hanem az átvevő, az üzemeltető. Kereskedő. Ja. Köszönjük szépen. Technikai kérdés, tehát akkor tehát van visszatáplálásra lehetőség?
Ellenőriztük egyébként, hogy itt például van lehetőség, a halásziba is úgy tudom a kolléganő, ugye? Igen, ő is ellenőrizte, ott is van lehetőség. El is indítottuk amúgy az igényeket, hogy mindenhol lehessen visszatáplálós. Tehát ez egy ilyen protokolláris sztori, tehát megvizsgálják, küldenek egy értesítést, és már a hálózat csatlakozási szerződés, amit már ki fognak küldeni, amikor ezt a napelemes rendszert beüzemeljük, az már a visszatáplálós rendszerre fog szólni. Egyedül a szennyvíztelepnél javasoltuk azt, hogy minél hamarabb be tudjon kapcsolni, javasoljuk azt, hogy ez még vízvattosan kerüljön telepítésre, és akkor ahogy kész van, azonnal el lehetne indítani ennek a betáplálósá tételét, viszont hát engedélyköteles. Az az 1 millió, amivel most olcsóban van. A többinél ennek nincs költsége. Tehát a többi erőműnél egy kis plusz ügyintézést, ezt bevállaljuk. Köszönjük szépen. Mi is. Mekkora teljesítményű a tervezett naperőmű? Hol? Szennyvízterepre. Szennyvízterepre 113 kilowatt-pík DC oldalon. Tehát napelemes volt. Akkor most ebből 240-es volt. És ez átment az erőműnél szerint. Így van, és minimálisan fogja érinteni a termelését, tehát még a termelési adatai is kedvezőbbek maradnak a naperőműnek. Egyébként nekem azt mondták el, hogy amikor ebben itt az erőműnek is van ott ismerettsége, hogy ezt a kétharmados szabályt azért tartják fenn, ha fenntartják, biztos, hogy sok esetben fenn is tartják, hogy a trafó nem emelkedjen túl, amikor a visszatermelés megtörténik, olyan napokon, amikor egyébként is. Még az még azok korábban dolgoznak, de hát akkor ezt ettől eltekintettek. De ezt is mondták, hogy lehetőség van, hogy eltekintsenek, de nem bíztam benne, de valóban. Sikerült. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Akkor nem szükséges határozat. Köszönjük. De az a kérdés. Az, amit nem mondtam. Igen, hogy vegyen le napirendről, és ezzel mondtam. Határozat fel a polgármestert, hogyha esetleg mégis kell fejlesztési hozzájárulást, vagy nem tudom mit fizetni, akkor az köszönjük szépen! Egyetértek, akár ezt meg is szabad. Szabadok is meg ezt, amit a polgármester mondja. Köszönöm, egy kis volt. Már csak azért is, mert én ezt már többször említettem ebbe a teremben, hogy nagyon sokat foglalkoztam. Elmúlt években munkahelyemen a naperőmű működtetésében, és a visszatérelmi rendszer, hát mondjuk, hogy nem enged visszatérelmi rendszer, azért azok vannak elég komoly technikai problémáit. Nem akarok most ebben nagyon belemenni, mert hosszú lenne, de nem ennyire egyszerű történet, hogy egyszerűen csak nem engedi visszafelé. Akkor ha le tud szabályozni, mert leszabályoz, de hogyha éppen nem tud olyan gyorsan leszabályozni, akkor kikapcsol, és akkor van egy ilyen 10-15 perces lauf, amikor egy tetra nem termel. Tehát magyarul, ha én mindenféleképpen azt szeretném javasolni, hogy minél előbb indítsuk meg annak a lehetőségét, és ezt örömmel hallom, hogy vissza lehessen táplálni a rendszerbe, hogy ne működjön ez a visszatérelmi rendszer, mert ez elég sok műszaki problémát fog, vagy nem problémát, kiesést fog okozni. Ezt tudja a technika, inkább arra kérném polgármestert Balázs, hogy ebbe menjetek tovább, és ezért is szavaztam meg, hogy... Láthatod, hogy végül is ők már megindították a polgármesteri hivatalra feltelepített naperőmű esetében is a visszatáplálás intézését vízműtelep esetében is, és ebben először elkészül ez a zárt rendszer, vagy vízfattos, vagy vízfattos, tudom, vízfattos, én már mindig más hallott már. Nem ez vízfattos, a harmadik a És akkor, ha az elkészül, akkor megindítják annak is a visszatermelésre történő engedélyeztetését. Tehát az egy kis idő lesz, illetőleg, ahogy mondta az úr, kb. 1 millió forint, vagy nem tudom mennyi az engedélye. Mindegy, végül is ezt itt a kisebb teljesítményű inverterrel meg is takarítjuk azt az összeget, ami fedezni fogja majd a visszatermelős rendszer engedélyeztetését.
Úgyhogy ez szerintem így van. Akkor a halásziba is ezeket megnézték már, mióta területen belül. Nem, azt már is indították, mondta az alap. Ugye azt mondta, hogy a halásziba is van engedély, hiszen igen. Egyébként a MET-nek a honlapján bárki megnézheti ezt, van ott egy olyan link, amire ha beírja az ember a helyrazi számot, akkor válaszol a rendszer, hogy visszatermelhető vagy nem termelhető vissza éppen. De most már az ország 90-valahány százalékán már úgy tudom, hogy vissza lett megint termelni. Köszönöm akkor ezt befejezve. Újabb csoport következik az Agrila után, ezek az alapítványi támogatási kérelmek. Ebből három olyan van, a helikopter, a segítőszív, a rendőrsugár, amelyik már korábban is támogattunk. Igen. És egy van a szív hangja, amelyet még nem támogattunk. Szeretném megkérdezni, hogy a kulturális ezt tárgyalta, vagy nem tárgyalta, hogy nem néző témákat. Jó, akkor nincs, akkor nekünk kell javasolni összeget. Akkor vegyük elő medikot, medikopter kocsának. Itt azt javasolja az előterjesztő, hogy az elmúlt évben is támogattuk 150 ezer forint összeggel, ennek a támogatás összen a megítélését 24-es javasolja. Hogy előadó és a felformányos formában vagy terjesztő. Annikó csinálta, úgy, ahogy a tavaly volt. Igen, igen. Van-e ettől eltérő javaslat? Ha nincs, aki egyetért. A segítő szívvel jó szándékkal, ugyancsak 150 ezer forint volt az előző évben, ugyanezt javasolja az előterjesztő. Ellenvélemény? Aki egyetért? Köszönöm szépen. A reménycsugár vezetője egyébként alapítvány. 50 ezer forint ezért javasol ennek a támogatás összegnek a megítélését 24 évre. Ettől eltérő, ellenvélemény, aki egyetért. Köszönöm. És akkor jön az utolsó, minden nincs összeg beírva. Nekünk kell ezt kvázi meghatározni és javasolni a testület felé. Van egy elvezetéstől esetleg? 100 ezer forint. 100 ezer forint. Más javaslat? Aki egyetért a 100 ezerrel, köszönöm szépen, hogy van vízis. A Vízisport Egyesület támogatási összegemelési kérdésével előttünk, ezt tárgyalta a kulturális is. Kérdezem, hogy az mi volt a vélemény? Az volt a vélemény, hogy ne hozzunk ebben most döntést, hanem kérjük be részletesen indokolva, hogy a 10 millió és a plusz 4 millió mire fogyna el, és az áprilisi testületi ülésen térjünk ennek az elbírálására vissza. Én azt mondtam rögtön az elején, hogy a 2 millió forintos támogatás emelést minden további nélkül én tudnám támogatni, de direkt nem írtunk bele összegszerűséget, mert döntsék el a bizottságok, meg a képviselőtestület, nem akarom ezt befolyásolni, mert az látszik a kimutatásból, ugye kértük, tehát először csak jött ez a rövid kérelem, majd utána bekértük ezt a részletesebbet, és az látható, hogy hát meg hát tudjuk is, hogy azért egy 20%-os áremelés akár bérletet tekintett, medencebérletet, akármit, tehát busz szállítási költségét, akármit, az nyilvánvalóan azonnal indokolható, viszont a 40% az a kulturális bizottságnak nem volt ilyen exakt és egyértelmű, emellett pedig kérte a kulturális bizottság, hogy nyilatkozzon az AVE vezetése, hogy csak névedi gyerekek járnak ide. Köszönöm szépen a kiegészítést. Nem beszéltünk össze, nekem is minden előtt javaslatom, hogy 2 millió forintot hagyjuk oda most, és 44 milliót én is okolom, ha nincs meg külön alá támasztva. Mert hogy is ugye még egy fontos dolog van itt, hogy változás van a Vízisport elnöksége élén, amit nem tudtunk legalábbis innen tudtam, hogy innen is. Mi is most tudtuk meg így, hogy a Kis Tamásné bekúrta ezt a kérelmet. Igen, igen. Úgyhogy hát egyetértve veled is, meg egyetértve a bizottsággal is tulajdonképpen én javaslom, hogy valóban támogassuk a polgármester előtt javaslatát, hogy 2 milliót adjunk oda, működni tudjanak és a többi, tehát menjen ez a dolog, de tegyük oda egy B-pontba, hogy a nagyobb összeg, tehát a 4 millió forint igényéhez adjon meg fel a részletes alátámasztót. Tudnak működni, mert a 10 millió az be van tervezve álomra.
a költségvetésbe, tehát meg fogjuk tudni velük a működésükhöz szükséges szerződést 10 millióra kötni, ennek a felét tudjuk is utalni, és én nem azt mondtam, hogy egy év múlva térjünk erre vissza, hanem a következő testületi ülése. Tehát én azt javaslom, hogy akkor döntsük majd el, hogy 2 vagy 4 vagy 3 vagy 4. Jó, akkor tessék. Most megelőzni, mert én ugyanezt akartam elmondani, mert ha én jól tisztem, hogy a vízi sport, amikor kapott pénzeket, és aztán tavaly egy mikor nem lesz felhasználva is, hogy is fizették, hogy benn maradt, és... Hát amikor a Covid volt, a Covid nem tudott. De egy a lényeg, hogy ők korrekt elszámolással bíztak. Én meg annak örülök, hogy ezeket a számokat látván, hogy 70%-a megemelkedett a létszámra. Én megmondom őszintén, hogy nekik Isten igazából nagyon örülök, és úgy tudom, hogy ezek névri gyerekek csak a bajútól, nem? Nem, hát abban bízunk, igen. Névri gyerek, mert ugye itt nem csak az úti költségben megettek, meg használni díjat, meg anyánkukra, azért bele kell venni azt a gyerekek, hogy az élelmiszerek is. Ugye szendvicsek, akármikor elmentek balápárba, tehát szerint a étel is elmegedett. Tehát én nem azt mondom, hogy hozzuk most döntést, én azt mondom is, hogy a Balázsokat, mégis én is szóval tegyem. Én is azt mondom, hogy következő testületet döntsük el, mert ha négy millió indokolt, és ha föl tudják használni, és úgy mutatkozik, hogy itt a személyzet rendesen, mert illetve a létszámban is megemelkedett. Én úgy gondolom, hogy lehet, hogy 4 millió is jó neki, de döntsünk a legközelebbi testületi. Köszönöm szépen. Köszönöm én is. Akkor azt hallottál, hogy erős adott közük ennek ellenére. Bocsánat. Tessék, bocsánat. Viszont, hogy lássa a Vízisport Egyesület a szándékunkat, én a polgármesternek vagy nem az eredeti gondolatát esetleg javaslom, hogy adjuk meg most a 2 millió forintot, és a többit tegyük függővé egy beszámolótól. De nem bonyolítsak már. Nem csak arra gondolok, hogy elmereljük. Nem akar itt senki sem rosszat ebbe. De ami felvetődött, hogy névedi gyerekekkel, meg mitől ennyivel, hát ezeket kiutatják és kész. Tehát hidd el, hogy senki nem akar itt kitolni ezzel a Vízisport Egyesülettel. Annak örülünk, hogy legalább ide is járnak a gyerekek, és nem a számítógép, meg a nem tudom mivel foglalkoznak, hanem egy egészséges életmódra vannak nevelve. Ez nekem nagyon fontos, ha más nem az ASÉ-ba folytatott tevékenységem során, vagy a jégpálya kapcsán, azt hiszem, hogy bizonyítottam kellőképpen, hogy tényleg nem a gyerekek ellen vagyok, csak ha már felvetődtek ezek a kérdéskörök, akkor ezt vizsgáljuk, megtámasztjuk alá. Jó. Akkor marad el, hogy tudjuk. Kérdezett, hogy a kutatásunk jön ezt fogadták. Jó. Na, én a következőt szeretném, ha most elfogadnám, hogy vegye le, ne tárgyalja a testület, hanem kérje fel a pénzügyi bizottság a polgármestert, hogy kérjen egy ilyen részletes beszámolót a Vízisport Egyesülettől, és térjünk erre vissza az áprilisi. Magyarul a kulturálisnak a javaslatát fogadják el a végül is. Nem, mert a kulturális nem vette le, nem javaslott. Azzal, hogy vegyék le a napirendre. Igen. Lehetszett írni, ugye? Igen, én is akkor tehát én már azt szeretném, hogy ezzel akkor ne foglalkozunk. Igen. A testületnél. Nem lesz testület. Újra, ugyanezt átbeszélget. Köszönjük. Bocsánat, attól függetlenül az egyesület elnöke meg van hívva, hanem a testületet. Akkor lehet szólni neki, igen, szólni neki, hogy nem jön. Szóljunk neki, hogy jeleztem, hogy nem jön. Jó. Igen? Igen. Igen. Átérünk a 11-es napirendre és a 12-esre. Mert én, amikor a 11-es, 12-es, a civil szervezetekhez odaértem, akkor abban ne is karikáztam, hogy a polgármester előterjesztését azt javasolja, hogy nem javaslom. Nem javaslom, sem tartom szükségesnek. Holott a államosztályon kívüli című átadás forrásról, ebben pedig ugye azt szerepel, hogy a belső ellenőrünk egy csomó dolgot javasol. Ezzel szemben előttem a polgármesternek. Nem értem, hogy rosszul jött. Nem értem, hogy mit szeretném. Azt. Melyik a probléma? Nem javaslom a támogatás minimális, maximális összegét előre meghatározni. Igen. Ugye? De ellenőr pedig javasol. Várjál, hogy mondjam tovább. Nem javaslom, hogy a támogatás intenzitást határozzuk meg. Azt is javasol. És nem tartom szükségesnek, hogy egy-egy rendezvényt megvalósítanak, hanem saját rendezvényt igazoljon az a pályázat. Tehát mind a hármat, amit ő javasol,
polgármester úr nem javasolja, és ennek megfelelően kihívva valószínűleg a civil pályázatra szóló rá. De már még most fogjuk kiírni. Én azt szerettem volna itt elérni, hogy szerepeljen a pályázati kiírásban ezek a meghatározások, de pontosan azzal, hogy nem határozza meg a képviselőtestület azt előre, hogy minimum mennyit fog adni, mert az a lehetőtelődő magát, illetőleg annyira különbözőek itt a civil szervezeteknek a működési területei, hogy most itt például egy társcsoportnál milyen saját erő várni kell, tehát nem arról van szó, hogy egy beruházás kérnek támogatást, hanem egy éves folyamatos működéshez. Tehát gyakorlatilag megkötnék saját magunk kezét. Egyetértek, csak én ezt az ellentmondást éppen felfedezni a két előterjesztés között. Igen, a magában a pályázati kiírásban szerepelnek ezek a sorok, de úgy, hogy nincs meghatározva. De nem az, hol van leírva, hogy mit nem javaslok. Itt az van a végén, hogy a két részterületet illetően javaslom a módosítások alkalmazását. Ez a két részterület. Ja, mert itt egy csomó mindennel tesz, de hát egyébként ez kár ebbe akkor ismételgetni, meg ráadásul zavart keltünk. Ez már következő napon. Oké, de zavart keltünk vele, Ivoly, amikor itt elfogadjuk a belső ellenőri módosításokat az új rendeletünkbe, akkor ott már minek taglalni? Itt kellett volna taglalni, hogy miket javasol és mit nem, mivel nem. A belső ellenőr javasolja azt, hogy magában a kiírásban tegyünk említést ezekre a feltételekre. De a rendelettervezetben sem szerepeltettem még azt. Csak akkor az a téma kivetett. Nem pedig oda. A konkrét pályázati kiírás. Nem így értelmeztem, de én is lehet értelmezni. Igen. Nem értelmezem, mert le van írva. A saját erő is. Pályázati kiírás nevű mellékletben nincs meghatározva. Tudom. És ott van a saját forrás is egyébként. Benne van. És egyébként értelmezhető is, mert többnyire az összes egyesület, vagy civil... Senkinek nincs semmilyen saját forrása, nem értelmezhető. Mert nulla önerővel vannak. Nem, mert majdnem mindegyiknél... Kipontoztam, a kettes számú mellékletben kipontoztam. Bocsát, elmondhatom akkor? Akartam. Tehát, hogy majdnem a nagy része az úgy működik, hogy vannak tagdíjas befizetések. Tehát például pont a társcsoportot mondtad, ott is, tehát azt gondolják saját erőnek. Tehát, hogy a tagdíj, amit beszednek, és azon felüli rész az, amit mi adunk az önkormányzati támogatást. Tehát az minősül, és ez nagyon sok helyen értelmezhető. De én viszont ahány civil szervezet, vagy ráadásul polgárjogi társaság, meg eltérően értelmezhető ez a meghatározás. Rendben van, de például az összes társcsoportnál van például. De amikor ezt én is néztem, amikor olvastam az előterjesztéseket, és az önerőre rákérdezés, hogyha az a PIP azt írja be, hogy 0 forint, tehát kitölti az önerőre adandó kérdést. Én ezt valahogy így értelmeztem, és egyébként ezért mondtam az előződésen, hogy majd nem nekem, de mondjuk a társaportnál szalakányának mondjuk egy kis segítség a kitöltés, ezért pontosan ilyenek miatt kértem én is, mert hogy oda ő beírhatja azt, hogy 0 forint önerő. Mert ha ezt így ki kell tölteni. Azt vagy akár kell csinálni, hogy kérne ruhára, beszedi a tagdíjat, azt elműködik, meg kifizeti a magadíját, meg a nem tudom én micsodát, kér ruhára, autóbuszra, kirándulásra, nem tudom én mit, amiben ő nem rak egy fillért sem. Igen, ott nincs olyan erő. De ezért is. Tehát én úgy értelmeztem, hogy ott maradhat az önerő rubrika, egyszerűen a pályázó az elszámolásnál 0 forintot ír. Most rosszul gondolom? Nem gondolod rosszul, mert egyébként ez nem ennyire egyszerű. Tehát, hogy például, hogyha valaki
például a Kovalmadász Társaság minden évben az egy rendezvénynek kér. És a rendezvénynél ott az, hogy neki van egy 3 milliós rendezvény, amikor adunk 350 ezeret, a maradék önerőt meg ő biztosítja, ez teljesen értelmezhető cél támogatása részünkben. Akkor számoltassuk el, hogy a 3 millió forintot mire költi, hogy abból kijöjjön a 350 ezer. Nem, de én azt mondom, hogy ez, tehát, hogy ez nem derül ebből ki, hogy ezt hogy értelmezzük az önerőt. Tehát az önerőt úgy értelmezzük itt, hogy szeretnénk vizsgálni az önerőt, vagy úgy értelmezzük, hogy szeretnénk, hogy föltüntesse, hogy látszik, hogy mi mivel járulunk hozzá. És ugye más, amit a Miklós mond, az pedig ott úgy néz ki az önerő, hogy ott elmegy a működésre mind a támogatás, tehát ott nem egy rendezvényre, egy egyetlen egy céltámogatás, hanem az egész éves működésre megy a tagdíj is, meg amit mi is adunk. Tehát ez van, hogy az önerő az többféleképpen értelmezik. De hogyha az eddigi éveket veszük alapul, akkor nem hiszem, hogy ez ilyen bonyolult volna. Szerintem se, csak akkor ide kell bejönni. Azt mondják, hogy akkor kérnek támogatást a rendezvényükhöz. Nem az intenzitást kérjük tőlük meghatározni, hogy igen, ez 16%, mert egyébként 6 millió 500 ezerbe kerül, mert akkor én mit mondja, hát akkor számold el, hogy tényleg 15%. Elköltöttél annyit? Hát én nem akarok senkinek se kárt okozni, meg nehézséget okozni ezzel. E tekintetben teljesen helyes amiket itt leír az Ibolya. És ezt egyébként, Balázs, én nem tudom, hogy te hogy kapcsolod az előző napi rendhez. Bocsánat, én úgy magyaráznám, hogy ez a kettes számú melléklet, ez egy üres adatlan. De amikor kiírjuk a pályázatot, ezt a kettes számú mellékletet, ami maga a pályázati tárgyalás, megtöltjük tartalommal. Amelyben benne van már az összes rendelkezésre álló keret, benne lehetne az alsó vagy a felső határ, de vélem vagy elképzelésem szerint a képviselőtestület nem kíván majd alsó-felső határt megállapítani, meg támogatási intenzitást. Maga a rendelet az egy üres nyomtatvány, amelyben szerepelnek ezek a sorok, de nincs mögötte meghatározás. Na, de ezt nem szeretnénk, akkor miért van benne? Mert a belső ellenőrnek az a kérése, a dolgát tettem vissza ezzel. Hogy akkor szerepeljen az a kérdésem, hogy e két részterület illetően javaslat. Melyik ez a két részterület? Az, hogy részletesebb legyen a pályázati felhívás nyomtatvány, illetőre, de ez egy csomó minden mást is tartalmaz, ezért ez érthető féle. Igen, egy csomó minden mást is tartalmaz a nyomtatvány. Na de? Ezek mind benne vannak az új nyomtatványban. Igen, de itt kellett volna taglalni, hogy ebből a sokból, amire javaslatot tesz a belső ellenőr, csak ezt, meg ezt, meg ezt. Magát a pályázati kiírást, azt a következő napirendnek a témája, hogy az idei évi pályázati kiírást ebben a formában kívánjuk középen. Ezzel én se értek így ebben a formában egyet, így javaslom, Balázs, vedd le, át fogjuk írni, úgyhogy ez közérthető legyen. Én nem akartam ebből egy ekkora bonyolult hülyeséget csinálni, hát na. Sőt, én szeretném, ha bemondnánk a belső ellenőrt, aki tettik javaslatokat, akkor ő is talán fogadjon el tőlünk olyat, amit mi teszünk. Válik ellenjavaslatot, mert mi ez volt a gyakorlat, így csináltuk eddig. De a belső ellenőr javaslata az ránk nem kötelező. Abból azt fogadjuk el, amit akarunk, én nem akarok vele itt vitatkozni, mert hülyeségeket ír ide, mert az ő általános ismeretei ezt diktáltatják vele. Ő leír itt mindenféle dolgokat. Tehát az a javaslatom, hogy vedd le, holnapra átdolgozzuk mind a két napirendet megfelelő módon, hogy ne legyen félreérthető. Utának a belső ellenőr jogszabályi hivatkozásra tesz nekünk javaslatot, hogy így kellene kinézni egy pályázati felhívás nyomtatványnak. Tehát ő nem akarja a képviselőtestületet befolyásolni, de szerintem az Zoli érti, hogy én szeretnék mondani. Lehet, hogy jobban meg tudod fogalmazni, mint a kapszót. Igazán, igen. Arról van szó itt valószínűleg, hogy vannak olyan tartalmi követelmények, hogy ne adjanak szabályozatlan területek. Tehát, hogy ha nincs benne szó az intenzitásról, vagy a minimum-maximum összegről, az rendben van, de hogyha ennek ez egy tartalmi követelmény, akkor be kell írni azt, hogy nincs ilyen.
Valószínűleg erről van szó. De én nem ismerem pontosan azt a jogszabályt, de valószínűleg a kiírás akkor lesz szabályos, megfelelő annak a jogszabálynak, hogyha tartalmazza ezt a tételt, és az most egyébként előírt vagy nem, az már mindegy, csak akkor az lehet előnő nulla is. Vagy intenzitás nullától száll. Következő napirendben én erre tettem javaslatot, hogy így értelmezzük. De már elfogadjuk először a rendeletet, ami alapján a következő napi rend van. Te egy üres mondatványt fogadsz el azzal, hogy elfogadod a rendeletet. A következő napi rendben... Az, hogy legyen alsó és felső határ az üres. Nem, az, hogy szerepeljen az alsó és felső határ, mint kifejezés a rendelet, vagyis a pályázati felhívás nyomtatványában. Igen, de az fölösleges, hogy szerepeljen szerintem. Mert... De nem fölösleges, mert a jogszabályi hivatkozás, de most például egy rendelkezésre álló keretösszeggel sincs semmi probléma, kívül, mert a következő fog megszavazni a négy és felett, és nyilvános ülésen, tehát fogják látni, hogy mennyi a hírmondó bele lesz rakva. Igen. Tehát teljesen tök mindegy, hogy most ezt beleírjuk, vagy nem. Jó, hát ezt én nem értem. Bocsánat. Teljesen nem értem, kérlek Balázs, hogy vedd le, én nem terjesztek ilyet elő senkinek, amit én nem értek. Tehát holnapra ezt sikerül, meg nem tudom meg. Én azt gondolom, hogy holnap az első ellenőrt is felhívjuk, és fogjuk tudni ezt neked értelmezni. Meg talán még egy segítség lenne egyébként, ami nekünk is segítene, hogyha csak egy táblázatban leírná a belső ellenőr, hogy akkor ez a öt jogszabály alapján, ennek az öt valaminek, amit javasolok, kötelező oldalon. Na jó, csak én nem tudom. 66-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 
pont, hogy a 24 évi támogatás kiírása során az alapdiakat egészítsék ki a felhívást. Ez pont olyan, mint amikor a pályázati adatlapokat képtelenek vagyunk kitölteni, mert annyi sok hülyeség szerepel benne. Én nem fogom itt a saját egyszerűen működő civil szervezeteinket még nehezebb helyzetbe hozni. Jó, akkor leveszem ezt a két napi rendet. Köszönöm. És akkor várjuk, hogy holnapra vagy meg lesz már, ha nem, akkor nem tárgyaljuk, és halasztjuk az egészet, meg pedig tárgyalni tudjuk, akkor már mindenkinek tisztább lesz a dolog. Következő. A DAKÖV Kft. És az önkormányzat között az önkényes képzel a gépelműen közösségben létre egy korábbi véleti szerződés megkosztatítása. Van egy kérdés? Nekem egy kérdésem van. Tessék. Hogy a Gréberre mi lett végül már, amit tavaly értekeztünk? Eladtuk. Elett adva? Igen. Köszönöm szépen. Ha kérdetőt a határi javaslatban foglalt, akkor köszönöm, hogy tanulnak láttam. Csúszdák cseréje, tárgyalta a Telepős-Fejlesztési Környezeti Bizottság is, javasolta, de a polgármester úr még tovább feszítette a gúrt, és azt ígérte, hogy már, illetve azt hallottuk, hogy már a hivatal kidolgozza, hogy az ő javaslata, ami pluszba szerepelne ezen a 3.100 plusz áfa összegen felül mennyire kerülne, meg sikerült. 70 négyzetméter, nagyságrendileg 2 millió plusz áfa. Jó, hát akkor kérlek, hogy van szó. Igen, hát itt a fönt van két játszótér, ugye amikor a Gödöl koncepciótérnek nekiálltunk, akkor azt beszéltük, hogy a lenti részt csináljuk. Két ütemre szedtük az egész koncepciót, egy lentire, meg egy föntire. És akkor lentit kezdtük el, de most, hogy így a csúszdák, az S csúszdák ki lesznek ott cserélve, így ott fönt van két olyan hinta, amin ez a gumi védő 40x40-es gumidarálékos téglák vannak, ami nagyon el van avulva és kérdődnia, és van egy másik játszótér, amit oda fönt raktunk egy pár éve, az alatt pedig gyönyörű szép, és arra tettem javaslatot, hogy ezt a 70 négyzetméter, ezt érdemes lenne most kicserélni, ha már új csúszda lesz, meg ott az a fönti amúgy is új, de így, hogy ez ilyen drága, így akkor azt javaslom, hogy először akkor próbáljuk meg megtisztítani, lássuk meg, hogy hogy lehet ezt megoldani, és akkor ha nem, akkor kicseréljük, akkor érdemes ezt kicserélni, mert tehát mohás, csúnya, na szóval, ez már ott van régóta. És ha már csúszdát cserélünk, akkor előtte van ez a két hinta, akkor azt is szerintem megyünk bele. A kapcsolatban visszavonta egyelőre a javaslatát, marad a 3.120 áfa összeg, amit a szerződőzőcsőről mondta, támogatott.
van ettől eltérő javaslat, ha nincs, aki egyetért, köszönöm meg, és nem láttam. A következő a 15-ös napi rend, a Bölcsőre belső építészi tervezésére felelős biztosítása. Szerint egyébként is arra hívva, hát ez volt korábban is, ilyen, amikor másik Bölcsőre épült. Indikatív ajánlat van itt előttünk. És az kettő is van, igen, kettő is van, a tervezési feladatok. Ugye kivehetők a beszerzési szabályzatunk alól, ugye, jól gondolom? Persze. Mert hogy 65 millió forintig, vagy nem tudom, hogy meddig. KBT szerintében. KBT hatály alá sem tartozik, ha épület kapcsolódik hozzá, de ez nem tudom, hogy miután ez bútor beszerzés, ez nem tudom, hogy ezt el... Ez csak a tervezés. Igen, a tervezés. Ez belső építészeti terv. Igen, nem beszerzés. Tehát most belső építészeti terv. Komorai tervezi, tehát ez... Na, szóval az a kérdés, hogy vajon erre kell pályáztatnunk? Nem. Ez ugyanaz. Tehát az, hogy belső építészet, vagy épületgépészet, vagy statika, tehát mindenféle tervező tevékenység az abba kivételi, hogy van, hogy te mondasz. Akkor, hogyha hozzákapcsolódik egy épület tervezéséhez. Tehát például kivehettük a díszteret, mert ugye ott egy épület épült meg. Vagy ki lehetett venni a kerttervezést a bölcsöde esetében, mert ugye ott is épület, épület. Most az a kérdés, hogyha csak belső építészeti bútor tervezésről beszélünk, belső építészeti tervről, akkor vajon kellene nekünk itt további egyetlen beszerzési eljárás lefolytatására teszek indítványt, kell-e tovább menni, vagy pedig az olcsóbbat ki lehetne választani, mert az lenne a legegyszerűbb, hogy a farkasig akkor tervezzék meg, mert olcsóbbat nem tudom, 300 ezer forint plusz árával. Ezt holnapra meg kéne tudni. Jó, meg tudjuk. Egy jól. Jól. És magát a javaslatot azt fogadjuk el, csak holnapra ezt is szeretnék, aki egyetért. Köszönöm szépen ezt a feladatot ellássuk, hogy mondod, miként tud azt fogadni. Tárgyaltuk, illetve bevettük napjelenből, sok is a 17-es iskola összekötő utcában összekötő járműt ajánló építésére benzin terület biztosítása. Előterjesztés előttünk van, a tulajdonosan került ez, amikor már minden elkészül, és meg is csináltatták, így a keredett szóval és jóváhagyását férjen előterjesztő. Az a cégét csináltatta, aki hát az előszakot csinálta, és hát ez volt a logikus. Milyen? Hogy pontosan értsétek, hogy miről van szó, az iskola utcában lakók nem csak ott szerettek volna kijáratot kérni maguknak a parkoló terhére, ahol autókijáró van, hanem ott is, ahol kiskapu kijáró van. És azt találtuk ki, hogy akkor a kiskapu kijárótól, ameddig kell, egy 1 méter széles térköves járdarészt csináltuk nekik a nagykapu kijárójáig. Így tudomásul vették azt, hogy hát körülbelül 4 vagy 5 parkoló helyen lett volna kevesebb, ha ezeket mind figyelembe vettük volna. Ez volt az egyik. A másik, a földesi, hát nem egy volt, hanem nem tudom hány, a másik pedig a Földesi Gábornak az első bejárata, az Murvával volt tervezve, de hát biztos hallottátok, hogy milyen problémákat vetett ő fel, és végül is abba egyeztünk meg, miután a hátsó bejáratát, ami egy illegális bejárat volt, hogy kitérköveztük neki az esztétikum miatt is az ő kapubejárat, az egy első kapubejáratát. Ennek a kettőnek volt a munkadíja, ahogy láttátok, 2 millió 15 ezer forint. Kértünk be a Vitéktől egy ellenajánlatot, amit volt valamire. 2 millió. Köszönöm a kérdést. És miután még itt volt az eredeti cég, de már átadta az iskola utcát, de még csinálták a
Deák Ferenc utcában, Neferenc utcában a tér a fekvőrendőröket, meg a utómunkálatokat, hogy úgy mondjam, az Öreg utcában, így kézenfekvő volt, hogy őket is megkérdezzük, és ők adták az olcsó ajánlatot. Köszönöm. Tessék. Köszönöm. Azért ennek nem, ez nekem lenne egy megjegyzésem, hogy egy kicsit felületesen vannak előkészítve ezek az egész munkálatok, amikor csinálunk egy iskolát. Megcsináltatunk ebbe cégkel a parkolókat, anyákukkal, mindent. Most ugyanúgy fölmerül, hogy van probléma, én azt mondom, hogy én azt mondom, hogy az előkeretet úgy is készíteni, végignézni, hogy mik leszek azok, amit fontosak. Nem azt megvárni, hogy levonul ez a cég, aki megcsinálta ezt az egészet, most újra kivonul, mert ez mind költségnövelő szempontok. Én úgy gondolom, hogy ezt egyszerre meg lehetett volna csináltatni. Nem került ki, mert a tervek... Rossz, bocsánat, én azt mondom, hogy rosszul előkészítve. De jó? Nem volt jó, rosszul előkészítve, hanem elkezdtek a lakosság, akik ott laktak, elkezdték mondani ezt az igényt. Hogy ők ott is ki szeretnének jönni, mert a gyalogok, ők nem akarnak az ott parkoló autó miatt elgyalogolni a kapubejáróik a sárba. Ennyi. Ebben nincs is baj, hogy most nyilván ne taposákosak, de egyetértek. Én azt mondom, hogy akkor, amikor az egész meg kell tervezni, hogy az iskolát felújítjuk parkolókkal mindennek, akkor körül kellett volna nézni, hogy a lakosság véleményt kéne, hogy szeretnének-e még valamit csinálni? Nem az, hogy most 2 millió forintot megint kidobunk az ablakon, én engem csak ez valami. Ez nincs kidobva, hanem, rendben, meg hanem a lakosság javára próbálunk tenni, és azért a tervezési folyamatban már nem szeretném belevonni a lakosságot, mert akkor nehezen készülnének el a tervek. Tehát azt gondolom, hogy itt, amikor felmerül egy probléma ad hoc módon, a kivitelezés során, mert kezdik látni, hogy mi fog kialakulni ott, akkor meg kell próbálni tudni kezelni. Egyébként ezt csináltuk az Alszegen is, most a főút középső szakaszának a rekonstrukciója során is ki van adva a kivitelezőnek, hogy mindenkivel próbáljon egyességre jutni. Ha úgy érzik, hogy ott munkaigény merül fel, vagy költség, akkor azt jelzik, és hogyha én is hozzájárulok Rákos Lászlóval együtt, akkor abba az irányba elindulhatunk. Például jelzem, hogy van egy ilyen igény ott látható, hogy balesetveszélyes a járda a Dózsa-György téren a virágüzlet, majd utána a Surányi Rezsőjék felé haladva ilyen a térkő. Ott akkor azt kifogjuk, kértem, hogy javítsák ki, tehát ha már felújítjuk ezt az egész középső útszakaszt, akkor én nem szeretnék ott olyat látni, hogy bokáig érő víz áll a mélyedésbe, mert ott régen készült a térkő, felújítjuk. Tehát visszarakják a helyére, nem egy nagy összeg. Itt a, itt szembe velünk a polgármester hivatallal szembe, pedig volt ott egy nagyon csúnya vízszikkasztó ároknak mondott árok, amiben soha nem folyt bele szerintem semmilyen víz. Tehát itt a Bolt, akkor a Horváth tékháza, meg a miskolci doktornő lakásai, meg rendelője előtt. Ezért azt beszéltük meg, hogy ott az egész csúnya árkot, ilyen térköves árkot kiszedik, elbontják, és helyébe murvát töltenek, amiben bele tud szikkadni annak a vize, ráadásul ilyen szikkasztó csőt beépít, ami nagy terhelést bír el, nem túl nagy összegbe kell. Mikor Péterék a saroktól, egész a Boltnak a sarkája. Jó, bocsánat, én most a régi hivatalban vagyok is. És itt térkölezzük, vagy murvázunk, már látszik is. Jó, mondta. Jó, én még a régi hivatalban vagyok is. Szóval ezzel kapcsolatban annyit tudok neked mondani, hogy erre nem is gondoltunk előtte, amikor elkezdődött a kivitelezés, akkor kezdték el ezt mondogatni, és már a munka végeztével kezdett ebből úgy látszik, hogy egy kis feszültség keletkezni, és ezt így tudtuk megoldani. Ebben mindenki beleegyezett. Nem az egy pénz után, csak azt mondom, hogy ott volt földfogóval egész felvonulás. Szerencsére még itt volt, végezték a munkát, így nem kellett, nem volt nagy. Az általános megjegyzésed a előkészítésre érvényes. Köszönöm. Akinek
illetve akinek nincs már hozzászólása, akkor szavazásra teszünk, hogy egyébként az a polgármester ezt megcsináltatta, és akkor valósan engedélyezzük, azt egyébként alatt teszünk. Következő és egyben utolsó nyilvános, 18-as, vezetékök bejegyzés a 070-es útra. Meg lehet nézni ezt a rajzot, hogy a sertéstelep útra megy a nagynyomású, meg középnyomású, onnan van leágazva, ott egy kis kanyar van benne, ahol van, hogy hát nagyon régen ide költözött már egy csepeli ember, csepeli azt mindig így mondtuk, és ők látták el, akkor gáznak, de tovább vitték, mint ennek kiderült, itt volt a MAT10697-es tulajdonosa a másik gyűlésen, hogy az ő sarkáig is el van minden, és ahogy írja a Rui, nem került bejegyzésre ezt a tigát, vagy most már Opus tigát, nem tudom még melyik, ezt kiváltatta, és ezt a vezetékjogot nyilván ez be kell jegyezni, mert ez a szabályi kötelezettség. Tehát ehhez való hozzájárulásunk kell adja, vagy hozzásra tegye kell a polgármesternek. Tehát nincs apellát, ahogy mondja. Aki egyetért, köszönöm szépen.